Jó napot kívánok, én dr. Kovács József vagyok, és folytatom az előadásomat a jövőről. Ott hagytuk abba a múltkor, hogy az időnket egyre gyorsítják Földön. Az életünket szét kellene húzni, inkább lassítani kellene az időt, hogy nyugodtan éljünk 100 éves korunkig. De ezt nekünk nem adják meg. 50 évenként van egy hatalmas háború, ahol az emberiség egy részét elküldik a pokolba, vagy a mennyországba, kinek-kinek a hite szerint. Maga a rendszer sem tökéletes. A tömeg egyre inkább őrlődik, egyre inkább ellenáll annak a törvénynek, vagy azoknak a törvényeknek, amelyek nem védelmezik őt, hanem ő ellene szólnak. Hát legalábbis a nyugati országokban ezt látjuk. Most már világosan látszik, hogy a törvények a legfelsőbb réteg jogait védelmezik, amely jogok nem illetik meg a tömeget. A tömeg egyre inkább ráébred, hogy hiába dolgozik reggeltől estig, látástól Mikulásig, ő soha nem fog tudni annyi pénzt keresni, mint az elit. Vagyis a társadalom alján elhelyezkedő emberek nem tudnak pénzt költeni arra, hogy okosodjanak, művelődjenek. Meg ott van az internet, a tévé, meg a többiek, amelyek csak rontják az emberek elméjét. Hiszen látják, hogy a felsőbb réteg milyen jól él, és hát szeretnének ugyanúgy élni. Nem megy. Emiatt irigység keletkezik, gyűlölet keletkezik, harag keletkezik. A gyűlölet, az irigység, harag. Ezek olyan érzelmek, amelyek elrontják az ember egészségét. Ezáltal sokkal több a beteg ember, ezek miatt a stressz fokozó tényezők miatt. Nagyon lényeges, persze, hogy az alul lévő tömegekből ne nőjenek ki okos emberek, akik vezetnék a tömeget. Az előbb említett okokból a vezető réteg elhatározta, hogy lerombolja a ma létező állami struktúrákat. Tehát ezeket nem valaki más rombolja, hanem ő saját maga. Azért, mert ebben látják a legjobb lehetőséget arra, hogy megőrizzék a hatalmukat. Az ember meg csak dolgozik és dolgozik, és szeretne minél több pénzt keresni ahhoz, hogy jól éljen. Ez egy nagyon jó érzelem, vagy nagyon jó akarat, hogy szeretnék több pénzt keresni ahhoz, hogy jól éljek. Mert korábban ugye arról beszéltek, azzal tömték el az emberek fejét, hogy minél többet dolgozol, annál jobban élsz. Azonban nem ezt látjuk. Mi azt látjuk, hogy minél többet lop az ember, annál jobban él. Annál jobb és szebb éttermekbe járhat, annál jobb és szebb lesz az élete. Hiszen a gazdagok nem a vasúti restében töltik el az reggeliüket, meg a vacsorájuk sem egy kis szalonna kenyérrel, hanem elegáns éttermekbe járnak. Nem zsíros kenyeret esznek vacsorára, hanem elegáns vacsorákat, stb. Stb. És ez sajnos az interneten is mutogatják. Tehát ráébreszték a tömeget, hogy a munka elveszítette a jelentőségét. Na de ezért ma már senki nem akar dolgozni. Mindenki csak pénzt akar kapni. Az emberek nagy része ma már érti, hogy fölöslegesen érti le az életét. Az ő életének nincs értelme, az ő életének nincsen ára. Az ő élete semmit nem ér. Ha ő meghal, az a társadalomnak se nem osz, se nem szoroz. Ahogy körbenézünk, rengetegen halnak meg körülöttünk, de gyorsan elfelejtjük őket, ha csak nem nagyon közvetlen rokon. És megyünk előre, hiszen lopják az időnket. Az időnk egyre kevesebb. Az interneten direkt mutogatják nekünk, milyen jól él a felsőbb réteg, és az egyszerű emberek, a tömeg elkezd gondolkozni azon, hogy kell-e neki a saját életre. Az emberek már érték, hogy a saját életük nem kell senkinek, ő rajtuk kívül, de kimennek tüntetni. Ellen állnak. Nem. Nem állnak ellen. Hiszen létrehoztak egy pókhálórendszert,
vagy az embereket késztessék dolgozni. Kicserélték a dolgok értelmét. Az emberi tudatot bezárták a munkába. Az emberi tudatot bezárták a munka tudatába. Ez annyit jelent, hogy az ember nem dolgozik, úgy érzi, hogy nincs is élete. Kicserélték a dolgok értelmét. Az emberek agyában ma már az van, hogy az élet ez munka. Nincs munka, nincs élet. De a valóság nem ez. Az élet az nem munka. Az élet az teljesen más. Az élet gyönyörű. És meg kell tanulni, hogy éljünk is, ne csak dolgozzunk látástól Mikulásig. Az életünket nem szabad bezárni a munkába. Élni kell. Ellenkező esetben önök bekerülnek a saját pókhálójukba, és soha az életben nem szabadulnak ki belőle. Tehát az agyunkat át kell kapcsolni, ki kell törölni belőle ezt a tudati pókhálót, hogy a munka az élet értelme, ahova az elit bedöngölt bennünket. Ne hagyjuk, hogy az elit parazita módon használja tudatunkat. Mi kell ehhez? Hát ehhez sajnos tanulás kell. Tanulás, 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 egyre csak tanulás. Pont ezért itt a Kirkóban is nem csak úgy az ezotéria egy-egy részét tanítjuk, hanem átfogóan tanítjuk az ezotériát a parapszichológia keretein belül, hogy az itt tanuló emberek nagyon sok mindenhez értsenek, hogy az itt tanuló emberek meg tudják változtatni az életüket, hogy tudjanak hatni a saját életükre, és ki tudjanak törni ebből a tudati fókhálóból. Úgyhogy aki akar, jöjjön ősszel, szeptemberben tanulni, szeretettel várom. Viszontlátásra!